Minden szeretet, amit valaha adtál, végül visszatalál hozzád. Az energia, amit a világba áramoltatunk, kedvesség, empátia és törődés sosem tűnik el. Ahogy Rumi mondta, amit keresel, az keres téged. A szeretet, amit nyújtasz, nem mindig jön vissza az általad várt módon vagy időpontban, de vissza fog térni, sokszor váratlan és csodálatos formákban. A szeretet egy folyamatos körforgás, és bár néha úgy tűnhet, hogy az erőfeszítéseid nem kapnak megfelelő figyelmet vagy elismerést, a valóság az, hogy a szeretet mindig visszatér. Az univerzumban megvan az egyensúly, és az általad kibocsátott energia hullámokat generál, amelyek végül téged is elérnek. Az, hogy nem tapasztalsz azonnali eredményeket, nem jelenti azt, hogy a szereteted kárba vész.